nem lopott, akkor most nem gyanakodnék, hogy ugyanonnan a faszból van ez. Illetve itt van egy másik, kedves hölgy a hűtőjét akarja eladni, de feltétlenül ki kellett emelni, hogy tartalom nélkül, de nem bírtam ki, hozzá kellett szólni. A marad a citrom és a csirke, a fagy, a maradokat én szeretem. A másik, amire fel akartam hívni a figyelmeteket, a kamu profil. Brutális, mit tudok. Na de ezt majd a következő részben. Ennyi volt már, ha tetszett a videó, ne felejtsen feliratkozni, dobj egy lájkot, aztán a metal legyen veletek, baszki. Biztosan nem tudjátok elképzelni, hogy mit lehet még bemutatni. Hisz annyi hülyeség volt már ebben a sorozatban, hogy tuti nincs levél. Biztos nincs ezeknél nagyobb idióta. Kiélted magad, Peti, nincs mit már bemutatni, baszod! Dehogy nincs, hát ez még csak súrolta az alját. Most jön a levél. Én komolyan mondom, mostanában úgy vagyok fel, hogy több az idióta, mint a normálisan. És ez brutál. Biztos ti is találkoztatok már kamu profilokon. Ha nem, akkor most segít. Hogy is néz ki egy kamu profil? Ugyebár ez egy látszólag normális profil. Ezzel úgy igazából nincs is semmi gáz, ami nem kerülsz vele kontaktusba persze. Nekem már hogy gyanús volt, hogy Scheherazade képen van. De mi ezzel a probléma? Mivel csak az ismerősei láthatják, hogy miket ezt meg, gondoltam bejelölöm, és rám találtam is egy fantasztikus posztot. Sziasztok! Pénzre lenne szükségünk, kérlek titeket segítsetek, bármit megadok cserébe, 100 000 forintra nagyon megnyomos. Mire kell a pénz, drága? Sajnos anyu rákos lett, gyógyszereket kell vennem, vagy meghal. Értem, én tudok küldeni neked annyit, de cserébe tudod mit kérek? Szexelni akarok veled az unyok. Ok, kérlek utalt el a pénzt itt a számlaszámom, OTP Magdalena, Balázs de volna. Ki ez a Balázs? Ismerősöm, oda megy minden pénz. Ok, rendben van, küldöm, és akkor ma este tali. Ahogy megjött a pénz, írok neked. Oké, és most tekintve, hogy Balázs ez a számlaszám lesz, hogy volna számon jó, így akar pénzt kicsikarni az emberek, amíg kibaszott önnek. Egy Facebook profilképet jó nőt ábrázol, nem biztos, hogy megbízhat. Kis odafigyeléssel hamar leszűrhető, hogy ők kamu is ki, nem? Lásd ezt a jelentok jó, Scheherazade, tehát január 15-én feltöltötte ezt a képet, és senki nem lájkolt. Ha tetszem, írd meg, cserébe küldök szexi képet. Nekem tetszem. Én tetszem neked? Nem, anyád. De te kamu profil vagy! Nem tudom, miből gondolod, ezt tett, nem buk kamu profil. A való világból Scheherazade képeit lopod. Kussolj, te szuka, nem lopom senki képét, az egy kamu prof! Szóval ne ugassa, jelentsétek! Jelentsük az igazi Scheherazade-t! Lol, mert ki az, te kutya, ne ugassál be nekem, én vagyok az igazi, mit gondolsz róla, minek loptam a képeket, én csak magamat adom! Jelentve vagy, te kurva! Jelents, hiába, mert nem buk kamu. Itt a srác belinkelt az eredeti Scheherazade profilját. Mondtam, hogy ez a profil kamu, kussolj már te! Nem is értem, hogy miért nem viszik el neki. Ha ilyen profilt láttam, akkor nyugodtan jelentsétek. Ezzel is megelőzhetjük.